Rászorulók karácsonya, elsősorban tartós élelmiszerekkel segíthetünk az oltalom szeretett szolgálat ellátottjainak. Felemás év Nagykállóban nagy erőfeszítést igényelt a járvány elleni védekezés, de a fejlesztésekkel is sikerült haladni. Évet értékelt a Józsa András Múzeum, a legnagyobb attrakció a Ripper-Rónai kiállítás volt, jövőre pedig egy honfoglaláskori tárlattal várják majd a látogatókat. Újabb magyar állampolgárnál mutatták ki az új koronavírus fertőzést, ezzel 308 000 fölé nőtt a hazánkban beazonosított fertőzöttek száma. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Közülük 15.398-an élnek Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. Elhunyt 154, többségében idős, krónikus beteg, így az elhunytak száma 8.616 főre emelkedett. Több mint 6.700 koronavírusos beteget ápolnak kórházban, közülük 495-en vannak lélegeztetőgépen. Online találkozókkal próbálja szebbé varázsolni dolgozói és ellátottjai ünnepét az oltalom szeretett szolgálat. Azért, hogy a rászorulók karácsonykor tudjanak gondoskodni magukról, a napokban elsősorban tartós élelmiszerekből álló adományokra számít az intézmény. Az újratervezés időszakát éljük az élet számos területén, nincs ez másképp a hajléktalan ellátásban sem. A nyíregyházi oltalom szeretett szolgálata jelenlegi helyzetben is fogadja a rászorulókat, de a szokottnál is jobban odafigyel a biztonságra és egészségre. Mivel a szervezet fenntartásában lévő intézmények munkatársai közül is volt, aki elkapta a vírust és karanténba kényszerült, komoly logisztikát igényel most, hogy minden részlegen, minden feladatkörben tudják az ellátást biztosítani. Ráadásul most még az ellátásban önkéntesen segítők munkáját is nélkülözniük kell. Most az önkéntes munka az a gyertyalángon van, vagy őrlángon egész pontosan, mert hogy több a feladat, de nem szeretnénk azt, hogy ugye ez a vírus a kontaktokkal terjed, hogy bárki hozzon, vigyen betegséget, és ezért a önkéntesség az most kevesebbet tartunk rá igényt, eljön az idő, reméljük, amikor újra lehetőség lesz rá. Az adományokra a járványhelyzet idején is számítanak, minden felajánlást köszönnek, de az intézményvezető elmondása szerint leginkább tartós élelmiszerre van a legnagyobb szükségük. Ezzel tudnak ugyanis a leginkább segíteni ellátottjaiknak, akik helyben főzni és sütni tudnak belőlük. Karácsonyra csomagot állítanak össze számukra a kapott élelmiszerekből, ezeket még az ünnep előtti napokban is elfogadják. A hagyományos karácsonyi ünnepségüket a pandémia miatt ebben az évben nem tudják megtartani, csak kis csoportokban lebonyolított ünnepi rendezvényeik lesznek. Ezen kívül egy új módszerrel is próbálják szembé tenni az ellátottak karácsonyát. A technika adta segítséget itt is próbáljuk igénybe venni, meg használni. Ugye több részlegünk is van, és részlegenként a technika segítségével online találkozókat szervezünk, tehát munkatársak is ellátottak, együtt fogjuk összekötni a különböző helyeket a technika segítségével, hogy mégis legyen egy közös élmény, és ebben mindenki megmutatja azt, amennyi, ahol éppen tart. Laborci Géza azt még elárult a televíziónak, mindenki lelkesen készül az online karácsonyra. Rövidesen elindulhat a mindennapos munka abban a vállalkozói inkubátorházban, melynek megépítése Nagykálló legjelentősebb beruházása volt az elmúlt egy évben. A városban a járvány elleni védekezés mellett sikerült előkészíteni a jövő évi fejlesztéseket is. Hamarosan egy új bölcsöde, valamint művelődési ház építése is megkezdődhet. A koronavírus járvány elleni védekezés Nagykálló lehetőségeit is behatárolta 2020-ban. A város az első hullám során még sikeresen védekezett, ősszel azonban már az oktatási és szociális intézményekben is nagy számban mutattak ki pozitív eseteket. Az önkormányzat igyekezett segítséget nyújtani ezeknek az épületeknek a takarításban, az elmúlt hetekben pedig minimalizálták a találkozásokat a közfeladatot ellátó egységekben. Általánosságban elmondhatom, hogy a tavaszt mi viszonylag sikeresen zártuk, település szinten, önkormányzati szinten is, de sajnos az ősz már rajtunk is kifogott, és
már most azért a városban is több haláleset is betudható a járványnak, illetve már megjelente az intézményeinkben is, úgyhogy most már folyamatos problémát jelent, és napi szinten kell terelgetnünk ezt a védekezést. A fejlesztések területén sem állt le ugyanakkor az élet. Nagykáló életében idén az inkubátorház megépítése volt a legjelentősebb beruházás, ami mintegy 650 millió forintos Európai Uniós támogatásból készült el. A több mint 1500 négyzetméter alapterületen fekvő, műhelyként és irodaházként is funkcionáló épület új évtől több helyi vállalkozás otthonául szolgál. A Nyíregyházi Egyházmegye fenntartásában lévő Korányi Frigyes gimnázium épülete új szigetelést, valamint nyílászárókat kap, továbbá energetikai felújítást is végeznek a szakemberek. A városban emellett hamarosan egy 3 csoportszobás bölcsőde építése is megkezdődhet, illetve új művelődési házat is kaphat a település. A nagy beruházásunk az sikeresen lezajlott, ott a határidők minden tekintetben tarthatóak voltak. Itt a saját kis munkáinkban nehezedett meg az életünk, abban vannak hiányosságaink itt az ezévre tervezett kisebb munkákban, de ennek mondjuk elsősorban anyagi korlátai lettek itt, ugye gazdaságilag is egy nehéz év van mögöttünk. Hál' Istennek elmondhatjuk, hogy emellett a sok rossz mellett azért történt velünk jó is, nyert a bölcsödés pályázatunk, illetve a művelődési ház elbontásra került, kiíródott egy tervpályázat, és ennek fejében valószínűleg itt a jövő év elejét a tervezés és a tényleg számunkra tökéletes terv megalkotása lesz. Az elsődleges, és ezt követően pedig ugye közbeszerzés is akár a jövő ősszel talán, vagy elkezdhet majd ennek is a kivitelezése. A polgármester hozzátette, az önkormányzat a jövő évben elsődlegesen a meglévő ingatlan állományát szeretné továbbfejleszteni, ennek köszönhetően bővülhet a helyben elérhető szolgáltatások száma. Komoly terveket ugyanakkor egyelőre nem fogalmazott meg a jövő évre vonatkozóan a városvezetés. Ennek oka, hogy egyelőre nem látható, milyen újabb központi intézkedéseket hoz a kormány a védekezéssel kapcsolatban, ennek megfelelően gazdaságilag is nehezen tervezhető a következő év. A tavalyi látogatószám negyedét tudta fogadni 2020-ban a József András Múzeum. A szakemberek azonban folyamatosan dolgoztak, többek között új kiállítóteret és régészeti raktárbázist alakítottak ki. Az év legnagyobb attrakciója a Ripőrónai kiállítás volt, jövőre pedig egy nagyszabású honfoglaláskori tárlattal szeretnék a múzeumba csábítani a látogatókat. Annak ellenére, hogy 2020-ban mindent átírt a koronavírus járvány, a József András Múzeumban nem állt meg az élet. Mert bár sokan úgy gondolják, hogy ha a múzeum zárva, nem történik semmi, valójában ez nem így van. Közel 20 eredményről tudott beszámolni a múzeumigazgató. A Nyíregyházi intézményben új kiállító és új múzeumpedagógiai teret alakítottak ki a központi épület földszintjén. A Fokos utcán pedig az új régészeti raktárbázis kapott helyet. Pályázati pénzből az iparművészeti raktárat is teljesen fel tudták újítani, emellett sikeres ásatásokat végeztek, amelyek dokumentációja jelenleg is zajlik. Lezárult a 2 éves ROHU nemzetközi pályázatunk, és a projekt keretében 7-es írd és mond, 7 kiadványunk jelent meg. A múzeum online oldalai is kibővültek ebben az évben, a Facebook mellett Instagram és a YouTube csatornákat is tudjuk használni. Nagyon fontos eredmény az, hogy ebben az évben új 2 évkönyvünk jelent meg a József András Múzeum kiadásában. Az egyik évkönyvünk a 2019-es, az a gyűjteményi egységünket mutatja be, tulajdonképpen ez egy úttörő jellegű kötet, a 150 éves József András Múzeum valamennyi gyűjteményét leírja, hogy mik is találhatók a mi gyűjteményeinkben. Köztudott az, hogy a múzeumunk 1 millió műtárgyal dicsekszik, és ezeknek a gyűjtemény együtteseket mutatjuk be. A másik évkönyv a 2020-as, az pedig dr. Bene János volt múzeumigazgató, 65 éves lett ebben az évben, és előtte tiszteleg ez a kötet. A kiadói tevékenység jelentős a múzeumban, 1958-tól rendszeresen jelenik meg évkönyv. Emellett sorozatban 157, azon kívül pedig 70 kötet jelent meg az elmúlt több mint 60 évben.
kamara kiállításokkal és az év nagy attrakciójával, a Ripple-Rónai kiállítással is várták a látogatókat. A három teremben elhelyezett 160 alkotás a nyitás után mindössze egy hétig volt látható, akkor a koronavírus miatt ismét bezárt a kapuit a múzeum. Még tavaly 75 ezer látogatót fogadtak, idén ez a szám alig több mint 17 ezer. A Józsa András Múzeumhoz tartozó Kállai gyűjteményben sem állt meg az élet. Új helyre költözött ugye a Kállai gyűjtemény, méltó környezetbe került a Bessenyei tér 15 szám alá, új város és családtörténeti kiállítás jött ott létre, és itt is keletkezett egy új film a Kállai családról és a Kállai gyűjteményről. Látszik, hogy jó helyen van a kiállítás, a gyűjtemény, mert a látogató szám itt emelkedett. A Kállai gyűjteményben ugye tavaly 5400 látogató volt, a pandémia ellenére pedig ebben az évben már 9240 látogatót fogadtunk a múzeumban. Idén már elkezdődött egy ásatás, jövőre pedig újabb kettő indul el. A múzeum falain belül már szervezik a nagybányai festők kiállítását, a következő esztendő legjelentősebb látványossága pedig egy honfoglaláskori tárlat lesz. Ugyanis a Magyar Nemzeti Múzeum után a Józsa András Múzeum rendelkezik a legnagyobb gyűjteménnyel ebből a korszakból. A tervezett kiállításon határon túli leleteket is bemutatnak majd, ezzel is erősítve a nemzeti identitást. A Nyíregyházi Járásbíróság 7 év fegyházbüntetésre ítélte és 7 évre eltiltotta a közügyek gyakorlásától azt a férfit, aki november 27-én Nyíregyházán kirabolt egy erotikus árucikkeket árusító üzletet. A vádlott elővette egy 10 cm pengehosszúságú kést és felszólította az eladónőt, hogy adja át neki a bevételt. Az eladó a kés látványától megijedve az aznapi 30 ezer forint bevételt átadta a férfinak. A december 4-től letartóztatásban lévő vádlott korábban szintén vagyon elleni bűncselekmények elkövetése miatt volt többször büntetve. Az ítélet nem jogerős, az ügyész tudomásul vette, de a vádlott és védője fellebbezést jelentettek be enyhébb büntetés kiszabása érdekében. A jogerős döntést az ügyben a nyíregyházi törvényszék fogja meghozni. Az ügyfélforgalom visszaesését eredményezte a világjárvány miatti helyzet a közigazgatásban. A személyes ügyfélfogadás főként az adó, igazgatás, pénzügy, városüzemeltetés és közterület felügyelettel kapcsolatos esetekben szükséges. Az ügyszámokban ezzel ellentétben emelkedés tapasztalható. A vírushelyzet miatt kétszer annyi ügyiratot dolgoznak fel a köztisztviselők, mint 2019-ben. Az újfehértói polgármesteri hivatalban 32 köztisztviselő dolgozik, munkájukat még 8-an segítik a mindennapokban. Most 18-an otthonról dolgoznak az úgynevezett home office-ban, mert a munkatársak egészségének védelme érdekében az irodákban csak egy-egy fő tartózkodhat munkaidőben. A kialakult járványhelyzet miatt az ügyfelek személyes jelenléte korlátozott, így a kihelyezett urnákba dobják a kérelmeiket, dokumentumokat, amelyeket iratkarantén után iktatnak és az ügyintézőkhöz kerülnek. A hivatalban tavasz óta megduplázódott az ügyek száma, a világjárvány miatt kialakult helyzetben minden nap új feladatot kapnak a köztisztviselők. A pandémia természetesen a határidőket nem módosította, ami azt jelenti, hogy egy picit talán nehezebb az ügyintézőknek az ügymenetet végigvinni, hiszen sok esetben személyes nyilatkozatfelvétel, vagy bármi olyan részletes, vagy részletbe menő nyilatkozat szükséges lehet, amit talán könnyebbé tenne egy ügyfélnek a személyes megjelenése, de mindenre megoldást találunk. A határidőket természetesen tartjuk. Több ügyirattal, de kevesebb ügyféllel dolgoznak az újfehértói köztisztviselők. Az ügyfélfogadásokon az előző években tapasztalt ügyfél száma harmadára csökkent, a legtöbben online vagy telefonon intézik az ügyeiket. A személyes megjelenéshez kötött ügyek intézése biztosított. A lakosság a polgármesteri és a jegyzői fogadóórákon találkozhat a hivatal vezetésével. A polgármester szerint az ügyfélbarát közigazgatás egyik legfontosabb eleme, hogy a lakosok számára mindig elérhető legyen a segítség. Telefonon, illetve a szociális médiában ott vagyok, tehát bárki megtalálhat, akár telefonon, akár messengeren, akár ha az utcán találkozunk, tehát nem zárkózunk el semmilyen megbeszéléstől, akinek ügyes bajos dolga van, vagy halaszthatatlan problémája van, az eddig is bizalommal keresett, és ezután is nyugodtan fordulhat hozzám, amiben tudunk, ezután is segíteni fogunk. A járványhelyzet a mindennapos ügymenetre is hatással van. Érinti egyebek mellett a közétkeztetést, a higiéniai előírások betartása miatti intézkedések foganatosítását és a rendkívüli szociális juttatások kiutalását.
Az egyenletes munkamegosztásnak köszönhetően a polgármester szerint Újfehértón minden feltétel adott a nyugodt, kiegyensúlyozott ügyfélkezeléshez. 20 éve, 2000-ben dolgozták ki a megyében keletkező települési szilárd hulladékok kezelésének koncepcióját. Erre alapozva 2001-ben készült el a stratégiai program, 2006-ban pedig megalakult a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei szilárd hulladékgazdálkodási társulás. A Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei szilárd hulladékgazdálkodási társulás a vidéki települések között a legnagyobb területet átfogó társulás. Éppen most foglalkozott a parlament a hulladékgazdálkodás továbbfejlesztésével. Elfogadtak egy jogszabályt, amely 2023 júniusában lép életbe, és az további feladatokat ad számunkra. Valamelyest elmozdult a koncepció a korábbi válogatás és anyagában történő újrahasznosítástól a betétdíjak irányában. Ez egy új helyzet számunkra, nyilván az egész hulladékgazdálkodási rendszer számára, és hogy látjuk a folyamatokat, egy konszesszor venné kezébe a hulladékgazdálkodást, és ennek a mondjuk eszközei lennének azok az önkormányzati társulások, a társulások tulajdonában álló cégek, amelyek ezt a közszolgáltatást végzik. Meggyőződésem szerint ezek a cégek általában, a miénk biztos, jól és kiszámíthatóan gazdaságosan működik, és olcsón szolgáltat. Tehát ezeket a cégeket biztos vagyok benne, hogy az új koncesszió tulajdonosa is valamilyen formában integrálja ebbe a rendszerbe. Az elnök elmondta, a közeljövőben egy uniós fejlesztési program keretében távhőrendszerhez kapcsolódó hulladékhasznosítást terveznek Kisvárdán. Emellett a megyének folyamatban van egy projektje, amely egy Beregszász melletti hulladéklerakó kiépítését tervezi. Ez a hulladékgazdálkodás szempontjából azért is jelentős, hogy minél kevesebb hulladék érkezzen Kárpátaljáról a Tiszán keresztül. A karácsony előtti időszak minden évben stresszes, idén viszont különösen érdemes odafigyelni, nem csak a fizikai, hanem a mentális egészségre is adventkor. Egy felmérés szerint az egyik legnagyobb stresszforrást a zsúfolásig megtelt üzletek jelentik. A szakemberek arra is felhívják a figyelmet, idén a karácsonynak nem csak a szeretetről, hanem legalább annyira az empátiáról is kell szólnia. A stressz és a szorongás idén is borítékolható a karácsonyi ünnepek alatt. A pénzcentrum ennek kiváltó okairól készített egy felmérést olvasói körében. A válaszadók egyharmada mindent stresszként él meg az ünneppel kapcsolatban. A zsúfolt üzletek, a pénzköltés, az ajándékkeresés, a sütés-főzés, de még a család és a karácsonyi zenék is feszültséget okoznak az emberekben. A klasszikus stresszforrások mellett a koronavírus miatt most újakkal is találkozhatunk. A bevásárlás például most már nem csak hogy idegörlő, hanem még veszélyes is lehet, ugye félünk attól, hogy elkaphatjuk a vírust így a tömegben. Ez ugye fokozza a szorongást. A járvány és a gazdasági nehézségek miatt az ajándékvásárlás, a karácsonyi nagybevásárlás most sokkal több lemondással jár, ami szintén növelheti a szorongásunkat. Aztán itt van még a távolságtartás, vagy a kijárási korlátozások, mert ugye nehéz úgy meghitten ünnepelni, hogy nem lehet ott egyszerre mindenki a családból, vagy idősebb, betegebb családtagjainkat féltjük a vírustól. Szóval sok minden keveredik itt össze, egyrészt ez a vásárlási láz, a sokszor mesterségesen felfokozott ünnepi hangulat, ezek komoly megfelelési kényszert támaszthatnak, aztán a vírus miatt ugye a bizonytalanság, az aggodalom is eluralkodhat rajtunk, a védekezés és a korlátozások pedig a magányosságot, az elszigetelődést is növelik. Sokan hasonlítják a 2020-as évet a Grinchhez, aki tönkre teszi az ünnepet. Már a húsvétot is komoly korlátozások mellett töltöttük. Van némi rutinja az embereknek, hogyan lehet videóhíváson keresztül ünnepelni az idős vagy távolabb élő rokonokkal. Fontos hangsúlyozni, hogy idén a karácsonynak nem csak a szeretetről, hanem legalább annyira az empátiáról is kell szólnia. Most a szokásosnál is fontosabb, hogy felejtsük el a tökéletes karácsony illúzióját. Engedjük el a karácsonnyal kapcsolatos elvárásainkat, mert nem feltétlenül kell drága, különleges ajándékokat vennünk a családtagjainknak, nem kell tökéletesnek lennie a háromfogásos ebédnek, vagy nem kell szebb díszítést csinálnunk, mint a szomszéd, mert a karácsony az egy ünnep, ami nem a teljesítményről és nem is a megfelelésről szól, úgyhogy ha megelégszünk azzal, hogy biztonságos keretek között tudunk találkozni szeretteinkkel,
rájuk és a velük eltöltött időre figyelünk, akkor mindegy, hogyha odaig a beigli vagy nincs csúszdísz a fán. Ahhoz, hogy csökkentsük a feszültséget, figyeljünk oda a kikapcsolódásra, és próbálj meg egy kicsit lassítani. Végül nézzük a legfontosabb híreket ismét néhány mondatban. Hagyományos karácsonyi ünnepség híján idén online találkozókkal próbálja szebbé varázsolni ellátottjai és dolgozói ünnepét az Oltalom Szeretett Szolgálat. Azért, hogy a rászorulók karácsonykor tudjanak gondoskodni magukról, a napokban elsősorban tartós élelmiszerekből álló adományokra számít az intézmény. Az ellátásban önkéntesen résztvevők munkáját a járványhelyzet miatt most nélkülözniük kell. Befejeződött a vállalkozói inkubátorház építése Nagykállóban. Hamarosan már a mindennapi munkához használhatják az épületet a betelepülni kívánó vállalkozások. Az önkormányzat elsősorban a járvány féken tartására összpontosított idén, azonban így is sikerült előkészíteni több fontos projektet a következő évre. Nagykállóban hamarosan új bölcsöde épülhet, és elkezdődik az új művelődési ház terveinek kidolgozása. A tavalyi látogatószám negyedét tudta fogadni 2020-ban a Jósa András Múzeum. A szakemberek azonban folyamatosan dolgoztak. Többek között új kiállítóteret és régészeti raktárbázist alakítottak ki. Az év legnagyobb attrakciója a Ripper-rónai kiállítás volt, jövőre pedig egy nagyszabású honfoglaláskori tárlattal szeretnék a múzeumba csábítani a látogatókat. December 23-án szerdán a Kölcsei Televízió híradóját látták, amellyel holnap este várjuk legközelebb Önöket. Addig is látogassanak el weboldalunkra a most elhangzott tudósításokért. Már a munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra!